Mentőtanúk. Hajnal László Gábornak és a lakiteleki fiataloknak. Elítéltek a nép nevében, fölmentésemet sose kértem. Hamis tanúk bosszúja vágyja börtönbe vert, majdnem halálba. Korán vesztett ifjúságom legszebb éveit nem sajnálom. Sajgó arcomról őrök öklét az évtizedek letörölték. Cellám falait beragyogta október, 10 nap fényes csokra, s árnyakiktől el sem köszöntem a Farkasréti temetőben. Szülőhazámból kitagadva őrzöm a hazát önmagamba. Száműzötten is otthon élve, reménytelenül is remélve. Süket csendben visszhangra várva szóltam, most tudom, nem hiába. Évek futottak, negyedszázad, s mentőtanúim megtaláltak. Felszólalnak a kor perében, ők adják meg a fölmentésem. A jövőnek ők igazolnak, általuk oldoz fel a holnap.